Sziasztok, a nevem Karolina, üdvözöllek a csatornámon. Ma Sonja Engelbrecht esetéről fogok beszélni, ez Németországban történt, és a történetünk 2020-ban kezdődik. Kipfenbergben vagyunk, Bajorországban. 2020 nyarán egy Anton nevezetű erdőmunkás épp dolgozott, mikor meglátott valamit a földben. Elég normális, hogy állatmaradványokat találjon, de ez a csont, amit látott, furcsa volt. Felhívta a főnökét, és ketten megegyeztek, hogy valami nem volt rendben az egésszel, ezért felhívták a rendőrséget. Mikor azok kijöttek a helyszínre, megállapították, hogy egy emberi combcsontot találtak, és további kereséseket indítottak. 2021 novemberében bejelentették, hogy a maradványok Sonja Engelbrechté voltak. A lány 1995. április 10 és 11-e között tűnt el München városából. Sajnos abban az évben már nem lehetett további kutatásokat folytatni, ugyanis nagyon rossz volt az időjárás, viszont 2022-ben igen, és megtalálták a maradványok további részeit. Azt hiszem, hogy nem találták meg az összeset, csak a nagy részét. Hogy megismerjük Sonja történetét, egész 1995-ig kell visszamennünk. 1995. április. 19 éves Sonja, 11 osztályos volt a müncheni technikai iskolában, szüleivel és lánytestvérével élt, a lánytestvérének volt egy kislánya. Sonja április 4-én ünnepelte születésnapját, és ennek keretén belül 4-től 10-ig szinte minden nap barátaival volt, vagy éttermekbe, vagy diszkókba jártak ünnepelni. Április 10-e. A lány egyik osztálytársai, Robert nevezetű fiú többször is felhívta, és próbálta rávenni, hogy menjen ki velük aznap este. Sonja viszont nem akart, mivel fáradt volt, ugye az utóbbi napokban szinte minden nap a barátaival volt. Ennek ellenére viszont felhívta a lány barátnőit, hát ha azok csatlakoznának, és akkor esetleg lenne kedve elmenni, mivel senki sem akart, legtöbb ember dolgozott, vagy ők is fáradtak voltak. Csak végül meggyőzte magát, hogy menjen ki Roberttel. Felvette azt a fekete bőrnadrágot, amit születésnapjára kapott, és anyukája meggyőzte, hogy viseljen egy fekete bőrjackit, amit nagymamájától kapott. Ez nem volt a lány szokásos stílusa, de újonnan kapott mindent, és akkor érdekesebb volt lehetősége ezeket most felvenni. Miután elhagyta a családja házát, nem tudjuk pontosan, mi történt vele, ugyanis minden szemtanú leírás azoktól az emberektől származik, akik utoljára látták. 18 éves Robert szerint 21 óra 30 körül találkoztak az egyik metró megállóban, és innen együtt mentek a Volmond, vagyis Telihold nevezetű müncheni ilyen étterem bárba. Ennek a mai neve már Stadion an der... Nagyon hosszú felteszem a képernyőre, szóval ma már más neve van. Az étteremben találkoztak Robert 14 éves ismerősével, Józseffel, és annak a fiúnak a 15 éves ismerősével, akinek a neve Julian volt. Négyen együtt szórakoztak ebben az étteremben. A felszolgálókat a család szerint egy évvel az eltűnés után kérdezte ki a rendőrség, és azok már nem emlékeztek, hogy Sonja valóban ott volt-e vagy sem. Április 11, éjfél után vagyunk, olyan 12 óra 20 percig maradt a 4 fiatal a Telihold étteremben, majd elmentek Julian házához. Sonja szülei szerint Julian egyszer azt nyilatkozta, hogy ő nem hívta magához Robertet és a lányt, hanem a két személy csak velük ment, mikor ugye Julian és József elindultak haza, és már nem akart, mondjam így, bunkó lenni, hogy visszautasítani őket, ezért beleegyeztek, hogy még egy ideig együtt maradnak. Éjjel 2 óra 10 perc körül Sonja és Robert hazaindultak. Robert azt nyilatkozta a család szerint, hogy a lány megállt egy bokornál vizelni. 2 óra 30 körül megálltak egy utcai telefonnál, ez a Stiglmaier Platz, felteszem a képernyőre, ennél a helynél volt, egy villamos megállóval szemben. Azért álltak meg egy utcai telefonnál, ugyanis Sonja fel akarta hívni lánytestvérét, hogy az jöjjön érte autóval, mert az utolsó busz már elment. Ezekkel kapcsolatban furcsa forrásokat találtam, vagy elment már az utolsó busz, vagy az a busz ment el, amivel haza akart menni, és nem akart máshol sétálni, de lánytestvérét akarta felhívni, Robert szerint. Mikor a fülképbe lépett, észrevette, hogy ez nem működött apró pénzzel, csak telefonkártyával. Szerencsére Robertnél ott volt az ő telefonkártyára, és odaadta a lánynak. Ahogy átnyújtotta, megérkezett a villamos, és a fiú elköszönt és felszállt a villamosára. Nem tudjuk, hogy sikerült-e felhívni a lány testvérét, mivel senki sem hallotta a telefon csörögni aznap éjjel a házban. Mikor másnap nem jött haza, a család megpróbálta bejelenteni a lány eltűnését a rendőrségen, akik viszont nem vették ezt komolyan, ugyanis egy felnőtt korú személyről van szó. Eltelt pár nap, és a rendőrség szerint az sem volt aggodalomat keltő, hogy a fiatal nő nem vitt magával pénzt, hogy nem hallott senki felőle, senkit nem hívott, és
Igen, életjelet nem adott magáról, de akkor is biztos megszökött. Csupán 3 nappal az eltűnése után tudott meg a média az egészről, mikor a család személyesen kereste fel az eltűnt személyek irodáját. Közben Robert hazament abba az országba, ahol született. Most ezt meg kell jegyezzem, hogy a családnak a weboldalán, ahonnan a legtöbb információ származik, azt mondják, hogy Jugoszláviába ment haza, egy jugoszláv országba vagy városba, de nyilvánvalóan ebben az időben már Jugoszlávia nem létezett, szóval gondolom csak így említették, nem tudom hova valósi volt, de hazament, és mikor a rendőrség ezt megtudta, azt mondták, hogy a lány biztos velük ment, ezzel Roberttel és a Robert családjával, és majd visszajön, mikor ők is visszajönnek. Nem tudom pontosan, mikor kezdték el komolyan venni az eltűnést, ha valamikor elkezdték, de egy adott pillanatban a gyilkossági nyomozók kezdenek el foglalkozni az esettel, ami, mint láthatjuk, majd nem vezetett sehova. Ugrunk egy évet, 1996, egy telefonhívást kap a család egy férfitől, aki azt állította, hogy tudta, hol van Sonja. Szerinte Budapestre ment, és egy klubban volt pincérnő és táncos. Pénzt kért a családtól, hogy visszahozza a lányt, a család fizetett is, de nyilván kiderült, hogy egy csalóról volt szó. Nincs más, amit el tudok mondani, 2020-ra kell ugrodjunk, mikor az erdőmunkás megtalálta a maradványokat, és szeretném, ha egy pillanatig elgondolkodnánk, hogy mennyi időt kellett a család várjon, és hogy semmi nem történt az esettel kapcsolatban, semmi újdonság nem volt, nem tűnik úgy, hogy a rendőrség komolyan vette volna az esetet. Fizikailag el se tudjuk képzelni, hogy milyen szenvedés ez az egész. 25 éven keresztül, és nem akarom, hogy úgy ugrodjunk át az időben, hogy valamennyire próbáljuk egy kicsit is felfogni, hogy mennyire sok idő ez. 25 év, hogy nem tud, hol van a lányod, nem tud, hogy életben van-e, és folytatnod kell az életet, kell menj dolgozni, hisz pénzre van szükséged, ha további kutatásokat akarsz végrehajtani. Pénzre van szükséges mindenhez, és igen. Tudom, hogy minden megoldatlan esetnél van egy ilyen ugrunk az időbe rész, de tartsuk észben, hogy mennyire komolyak ezek a dolgok. 2020-ban megtalálják a maradványokat, 21-ben azonosították, és a következőket találták a vizsgálatok során. A lány teste szemetes zsákokba és egy plastik ponyvába volt tekerve, egy sötét színű gyapjus lepedőt is találtak a test mellett. Ezeken az eszközökön fehér festékmaradványokat találtak, és olyan más dolgokat, melyek arra utaltak, hogy építkezési területen lehettek ezek a tárgyak egy adott pillanatban. Egy interjúban a főnyomozó azt mondta, hogy találtak DNS nyomokat és ezeken a dolgokon, de nem mondhatott többet erről. Azokat a ruhákat, amelyeket az eltűnése napján viselt, nem találták meg. Beszéljünk egy kicsit a kék takaróról vagy lepedőről, amit megtaláltak a helyszínen, ez egy fontos része a nyomozásnak. Ez 2 méter hosszú és 1,40-1,45 méter széles, kék és fekete színű. A címkén az Acryl Velours szöveg volt. Felteszem a képernyőre, hogy ezt hogy találták meg, viszont csupán hetekkel később az rendőrség rájött, hogy pontosan hogyan nézett ki annó ez a takaró, azt is felteszem nektek a képernyőre. Bár találtak egy pontos másolatot, azt nem tudták megállapítani, hogy hol árulták ezeket 1995-ben. Ennek az Acryl Velours márkának találtam 2 létező jelentős logóját, felteszem a képernyőre, általában ez a logó így néz ki. Az interneten sehol nem találtam meg viszont azt a logót, amit a gyilkosság helyszínén lévő takarón találtak. Bár láthatjátok, hogy egy fekete címke és a logó rajta sárga, gondoljunk bele, hogy lehet, hogy mivel ki volt téve a természeti erőknek, ugye a napnak meg minden, lehet más színű volt az írás maga. Ha van hasonló takarótok, pokrótotok, bármi, és ha megnézitek a logóját, hasonlít erre, amit a képernyőn láttok, légy szíves, írjátok meg a hozzászólásokba, vegyétek fel a kapcsolatot a hatóságokkal. Szerintem, ha megtudjuk, hogy hol árulták ezt a takarót ezzel a logóval, vagy legalábbis melyik évben, melyik országban, akkor közelebb juthatunk az elkövetőhöz. Beszéljünk a gyanúsítottakról. Jelenleg a nyomozók azt feltételezik, hogy Sonja szexuális bűncselekmény áldozata lett. Az is rendkívül valószínűnek tűnik, hogy az elkövetőnek legalább 1995-ben volt kapcsolata Kipfenberghez, vagy az Ingolstadt, Eichstadt, felteszem a képernyőre, régiókhoz. Lehet ez a személy itt lakott, dolgozott vagy üdült. Ahogy már említettem, az elemzések kimutatták, hogy a testnél talált tárgyakat építési vagy felújítási munkák során használhatták, ezért feltételezhető, hogy az elkövető 95-ben magántulajdonban felújított vagy épített, vagy szakmailag is tevékeny
kedet ezen a területen. Következő egy nagyon érdekes részlet, amire a nyomozók jöttek rá, és meg kell említsem. 1995. április 3 és 9 között, vagyis egy nappal a lány eltűnése előtt, Münchenben rendezték a Bauma építkezési szakkiállítást. Ennek a hivatalos neve 24. Nemzetközi Építőipari Gépek, Berendezések és építőanyaggépek szakkiállítása. Ezen a kiállításon Olaszországból, Kanadából, Finnországból, Egyesült Királyságból, Fehéroroszországból, Oroszországból és más kelet-európai országokból érkeztek emberek Münchenbe. Nagyon nagy a valószínűség, hogy akárki követte el ezt a gyilkosságot, valami köze volt ehhez a szakkiállításhoz. Számomra is, és a rendőrség számára is túl nagy különös egybeeső is, hogy ebben az időben történt ez Münchenben, és milyen tárgyakat találtak a lány mellett. Nem beszélve, hogy a város, ahol a maradványokat megtalálták, Münchentől körülbelül 1 óra 20 percnyi autóútra volt, ami nem sok, és a külföldiek jöttek erre a szakkiállításra, lehet, hogy kisebb városokban szállásolták el őket, vagy ismerősök, vagy ott találtak olcsóbb lakásokat, és igen, nagy valószínűség, érdekes szál mindenképp. Ezek azok a konkrét információk, amelyeket mai napig tudunk. Más dolgokat is meg fogok a következőkben említeni, melyeket nem tudtam hova illeszek be, de a család számára ezek nagyon fontosak. Hetekkel eltűnése előtt Szonya panaszkodott a családjának, hogy telefonja furcsa recsegő hangokat adott ki. Eltűnése előtt ugye nem gondolt a család semmire, csak gondolták, hogy rossz a telefonvonal vagy valami. De eltűnése után észrevették, hogy miután kicserélték a telefont, az még mindig furcsa hangokat adott ki, és arra gondoltak, hogy valaki lehallgatja ezt, és már lehallgathatta akkor, mikor a lány még velük volt. Március 21-én 2 héttel eltűnése előtt valaki hagyott egy rózsát Szonya lakásának ajtaja előtt. A rózsának a szirmaira kínaiul az volt ráírva, hogy szeretlek. A lány először nem tudta, ki volt, de sejtette, hogy Robert 2 volt. Most úgy fogom nevezni, hogy Robert 2, mivel nem az a fiú, aki utoljára látta, hanem volt egy másik Robert nevű ismerőse, ezentúl csak úgy nevezem, hogy Robert 2, a rendes Robert lesz az, akivel utoljára látták. Szóval nem tudta, ki adta ezt a rózsát, de sejtette, hogy ez a Robert 2 volt. Egyszer elmentek egy randira, de nem működött, viszont a fiú nem adta fel, és tovább próbálkozott. Robert 2 később azt mondja majd a lány családjának, hogy Szonya biztos öngyilkos lett, és ha akarják tudni, mi történt vele, akkor kérdezzék meg Robertet, vagyis azt, aki utoljára lát. Következő információ, wow, nagyon csodálom, hogy a rendőrség nem nézett jobban ennek utána, és sokkal több mindent akarok tudni erről. Szonya eltűnése napján 11-én éjjel 2 óra körül, ez akkor volt, mikor ő még feltételezetten ugye Julian lakásába volt, 3 másik fiúval. Szonya legjobb barátnője Maria egy hívást kapott, melyben valaki furcsa dolgokat mondott, és ijesztő fenyegetéseket tett. Maria egyedül volt otthon, és annyira megijedt, hogy átment egy szomszédhoz, és ott aludt. Ő biztos volt benne, hogy Robert volt a hívó, és a család szerint Robert bevallotta nekik, hogy még Julian lakásából tette ezeket az fenyegető hívásokat, de azt nem tudjuk, hogy milyen oknál fogva. Meg kell jegyezni, hogy még az eltűnés után is fenyegető hívásokat kapott egy ideig Maria, de ezt már nem tudta, hogy kitől származnak. Ha a rendőrség ennek utána nézett, akkor úgy tűnik, hogy szerintük semmi köze ennek a lány eltűnéséhez. Nagyon megkérdőjelezném ezt, de itt tartunk. A legutóbbi hírek, hogy a talált DNS mintákat épp feldolgozzák, és nagyon pozitív mindenki, hogy lesz megoldása az esetnek nem sokára. Több mint 50 férfitől kértek mintát a környéken, és igen, mint mindig őszinte részvétem szeretném kifejezni mindenkinek, aki szerette Szonyát. Tudom, hogy nem jelent sokat, de én és a nézőim erőt és kitartást kívánunk a családnak. Nagyon értékelem, hogy ennyi ideig harcoltak lányukért, és csodálom a munkájukat. A legfontosabb jelenleg az, ha bármit tudtok Szonya eltűnésével kapcsolatban, ha felismeritek azt a takarót, amit mutattam, ha tudjátok, hogy melyik országban árulták ezt a márkát ezzel a logóval, írjátok meg a hozzászólásokban, vegyétek fel a rendőrséggel a kapcsolatot. Figyeljetek, volt ez az építkezési szakkiállítás. Ahogy mondtam, nagyon sok országból jöttek, és aláhúznám kelet-európai országokból is, Magyarországról, Romániából, mindenhonnan. Lehet, hogy valamelyik országban árulták ezt a takarót ezzel a logóval, sohasem tudhatod. Nem tűnik úgy, hogy sokat készítettek volna pontosan ebből a takaróból. Nem a márkára értem, hanem erre a fekete-kék takaróra.
Köszönöm szépen, hogy itt voltatok és meghallgattátok ezt a videót. Tudom, hogy rövidebb, mint általában, de ugyanannyira fontos, mint a többi, amit beszoktam mutatni. Remélem, visszajöttök a következőre is. Addig még mindig vigyázzatok magatokra, legyetek jók, és találkozunk később. Sziasztok!